Élt egyszer régen Balatonudvariban egy halászember, aki híres volt jó halász szerencséjéről, de elsősorban szép leányáról, a kis halász Veronkáról. Így nevezték el azt az aprócska kislányt, aki folyton ott lábatlankodott a halászatra készülő emberek között. Repültek a nyarak, a telek, s a kis halász Veronka tündérszép hajadonná serdült. Egyszer, mint a mesében, megpillantotta a lányt a hegyekből udvariba érkező szép szálkő faragó legény, kinek szíve rögtön megtelt szerelemmel. A lány is hamar megszerette azt a fiút, aki olyan szépen tudott nézni rá, s aki tudott hallgatni is vele. De mikor a fiú arról beszélt, hogy felmennek lakni a nagy hegyek közé, s házat építenek a sziklák alá, nagyon megijedt a lány. Pedig mátkája de sok szépet mesélt az ő hazájáról. De hiába beszélte távoli vidék szelíd madarairól, a kedves erdei vadakról s a selymes fűvőrétekről, Veronka félt. Félt a keskeny hegyi utaktól, az éles kövektől, a sötét erdőtől, s főleg félt a rettenetestől, a kimondhatatlantól, hogy nem látja többé a Balatont. Így vergődött egymás mellett a két szerelmes fiatal szív, egyik a vizek, másik a hegyek gyermeke. Egyik este Veronka mégis úgy határozott, hogy elmegy a fiúval, itt hagyja apját s a nagy vizet. Amikor eljött a nap, Veronka búcsúzni akart a tótól. Még egyszer utoljára egyedül akart maradni a nagy vízzel, hogy szemét, szívét megtöltse minden szépségével. Késő délután volt, mikor beszállt az öreg halászladikba, s evezett egyre beljebb. Úgy húzta a víz a leányt, mint a mágnes, mint a féltékeny szerető, aki nem akarja, hogy elhagyja szerelmese. Látta, miként sötétedik el a víz a vágtató széltől, hogy a tó tükrén veszedelmes gyorsasággal legelőször porfüggöny képében vágtat végig a vihar. Nem ereszt a tó, mondta magának megsemmisülten, boldog-boldogtalanul. A hullámok átcsaptak egymáson, s szélükön, mint veszett állat száján, ömlött a hab. Mintha a pokol minden ördöge elszabadult volna, úgy küzdött a leányért a Balaton. Azután egy hullám belevágott a ladikba. A fütyülő, síró, jajgató szél elnyelte a lány néma sikolyát. Egy óra múlva ismét csendes volt a tó. A zúgó szél elállt, s a víz megnyugodva, jól lakottan feküdt medrében. A kőfaragó fiú szíve majd meghasadt bánatában. Kedvese sírja fölé odaállította a nagy, szív alakúra faragott hófehér követ. Már sohasem tudta elfelejteni azt az aranyhajú leányt. Sírját sem hagyta ott, letelepedett a kis faluban. Sok éven át nem faragott mást, csak is szív alakú köveket. Ha valaki meghalt a faluban vagy a környékén, ilyen követ állítottak a sírjára. Hát így szaporodtak a szív alakú sírkövek a Balatonudvari temetőben. Aki arra jár, ma is megtalálja őket. Sok felírása már lekopott, elfakult, kitalálná meg köztük Veronkájét. S ki tudja, élte valaha, vagy csak a képzelet szülte a tündérmesét, hogy igaz szerelemmel magyarázza a szív alakú sírkövek titokzatos történetét.